Hát, mennyi ember? Hú, micsoda lárma. Mennyi tarkaság. De szép. Még sose láttam ilyen szépet. Szép. Nem mondom, hogy nem szép. De azért nem az igazi. Még hogy nem az igazi. Mit értesz te ehhez? De ebből a vászárból hiányzik a szenzáció. Miféle szenzáció? Hát például egy éneklő lipa. Mármint, hogy te? Mármint, hogy én. Hát, tudod, Galiba, most, hogy megláttam ezt a sok-sok embert, mi lesz, ha mégis édesanyámnak van igaza? Mi lesz? Ha rajtam kívül senki nem érti a te beszéd. Kifétű gyáva kukasz! Eleged van a szegélyfékből, vagy nincs eleged? De még mennyire, hogy elegem van? Na. Igazad van. Mit is veszthetnék? Megpróbáljuk. Na. Hé! Emberek! Barátaim! Figyeljetek rám! Az én nevem Lúdas Matyi, és ezzel a libával járom a világot. De ez a liba nem közönséges liba, ez egy csoda liba! Beszélő liba! Teljes csendet kérek! A liba koncentrál! Gogigigá! Ha tetszett a mutatványunk, ebbe a kalapba dobálják az adományaikat. Ezzel, Galiba! Igen, macikám! Szebb állat! Mint szebb állat, mint a lúd, nem kell néki gyallog út. Hopp a jégen, mezit láb, úgy kiméli a cizmát. Hoább, hogy ez Gunárom! Hely, Gunárom, Gunárom! Beszél utam a nyárom! Macikám! Én nem élek meg tovább! Mi az, Matyika? Mi lett jönni? Nem tetszett? Miért nem tapsolnak? Hallgass, döbrögi hajdú jönnek. Maradj csendben. Hajduk! Az a tisztesség ért benneteket, büdös gazemberek, hogy a ti nemes, nemzetes és dicső uratok, a vitézés jóságos, alsó és felső döbrögfalvi, döbrögi méltóságos úr, rövidesen a saját nagyságos szemeivel méltóztatik, megtekinteni a vásárt! Elfogni! 50 botütést a hátára, és elkobozni minden portékáját! Nincs igazság! Befogni a gágó Galiba száját! Hallgass, Galiba! Jó. Tehát, kiirdettetik. Amint döbrögi uraság megérkezik, mindenki köteles azonnal lekapni a sapkáját, és térdre rogyni az ő nagyságos ura előtt! Továbbá tilos mindennemű jaj és panaszszó, mert a sérti nagyságos urunk fülét. Továbbá, amely árura, portékára, jószágra nagyságos urunk ráveti kegyelmes szemét, azon áru portéka jószág gazdája köteles azon árut jószágot portékát azonnal az ő nagyságos uraságának ingyen odalándékozni. Ezen kívül köteles mindenki jókedvű, vidám és elégedett lenni, és háromszoros hurrát kiáltani. Meg vagyunk értve, Isten barmai? Igen, is. Na, akkor most nevessetek tovább. Zene! Ez meg mi volt? Ez a világrendje. A gazdagok parancsolnak, mi pedig engedelmeskedünk. Miféle világrendje ez? A liba világban ilyesmi nincs. Pedig mi a világrendje szerint élünk? Én a te helyedben nem hullálnék. Hallgass már, te most!
Na, emberek! Vigyázz! Tírd le! Csapkát, kalapot, süveget le! Még a kalapomat se venném le. Elakas! Gyáva kukat! Emberek! Háromszoros hurrá! Ami jó tevőnknek! Hip, hip, hurrá! Hip, hip, hurrá! Hip, hip, hurrá! Méltóságos uram, jelentem, a vásár előállt. Szervusztok, édes gyermekeim, álljatok csak föl. Hol? Örülök, hogy látlak benneteket. Csak nincs valami baj, kedveském. Mintha kissé szomorúak lennétek. Na, ki vele? Mi a baj? És már... Miért bánatos az én népem? Bánatos? Nagyságos uram, alig bírtam megfékezni a kacagásukat. Úgy nevettek, mielőtt méltóztatott megérkezni. Igaz, emberek? Igaz. Nevettünk. Mit hallok? Megfékezni? Igen. Hogy merészeledtem megfékezni az én népemet örömében? Ha ezt még egyszer meghalom, karóba húzatlak! Igenis, nagyságos, méltóságos uram, bocsánat! Ti csak kacagjatok, gyermekeim! Nincs szebb muzsika az én fülemnek, mintha örülni hallak benneteket. Na, nem hallottátok, mit parancsolt az úr? Kacag! Hi! Egy, kettő! Egy, mi? Jobban, hangosabban! Egy, kettő! Egy, kettő! Egy, kettő! Elég! Haj! Édes gyermekeim, hát ennyire boldogok és elégedettek vagytok. Én pedig azt hittem, hogy idejövök, és egész nap a panaszaitokat kell hallgatnom. De hát itt nem panaszkodik senki. Itt aztán senki. Matyi, Matyi, még ezt is tűröd? Hallgass! Gyáva alak vagy! Te meg ostoba liba, nem látsz? Nem látod a rengeteg állik felfegyverzett hajdut? De hiszen ti vagytok többen! Egy szokló disznó győz! Azt hiszed, bárki mellém állna, ha kiállnék panaszt tenni? Próbáld ki, menj! Na, na menjél már, Matyi! Előbb dös! Majd kilöklek én! Na, én csak visszateszem a kalapot! Na, eredj már! Na! Hát ez mi? És bár? Hát ez ki? És hogy került ide, Elibém? Nem tudom, méltóságos uram. Nem takarasz vissza sorba, te fattyú! Állj! Megállj! Ne olyan hevesen, ispán! Látod, hogy mondandója van nekem? Ki vagy te? Én... Jó, Matyi, mondjam. Én... Hát gyerünk, Matyikám, gyerünk, most már mindegy. Hát jó. Az én nevem... Lúdas Matyi, nagyuram. És azért jöttem, azért léptem nagyságot színe elé, mert el akarom mondani nagyságodnak, hogyan is bánnak velünk szegény emberekkel. Na megbocsáss, édes öcsém, hogy így a szavadba vágok. Ne feledd, hol tartottál, de igencsak meg kell kérdenem valamit. Mit látsz ennek a fiúnak a fején? Én, méltóságos uram, kalapot! Hajduk! Keresd vele! Hadd csak fönn a kalapodat, fiacskám. Hmm. Minek is vennéd le, nem igaz? Leveszem én az úr előtt, ha az úr is leveszi előttem a sajátját. Ezt megkaptak-e hájpacni? Csönd! Hajduk! 100 botot a hátára! Ispán, megállj! Igen. Én a bátorságot megbecsülöm, ezért a 100 botütést elengedem. És csak 25 botütésre ítélem. Gyalázat! Hajdok! Kikötni! És vegyétek el a libáját. Nézd. Jó lesz vacsorá. Hogy engem? Segítség! Fuss! Kaliba! Fuss! Menekülj! Utána! Repülj! Elkapni a libát! Matyi, Matyikám, vámosok, keresztül!
gyorsabban fussatok, ti birkák! Ti meg mit álltok itt? Üssétek! Egy! Kettő! Három! Négy! Egy! Jaj, szenkém, szak a folyót érje, mert szak a folyót. Itt a folyó, hopp! Az Istenit! Eltűnt a vízben! Ezt aztán fújhatjuk. 23. 24. 25. Kész! Kössétek el! Na, fickó, most lépj az uraság elé, és köszönd meg, hogy csak 25-öt kaptál. Én, uram, a verést köszönöm. Ha Isten erőt áld, és életben megtart, majd megszolgálom. Ezért csak rója fel a kapu félfájára, hogy el ne feledje. Háromszor veri ezt kenden Lúdas Matyi vissza. Micsoda? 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 Matyika, hol a cudába voltál idáig? Hol a cuda? Matyika, ó, cakugyan megvertek. Meg. Na hát. És engem? Hallottad? Engem meg még meg is akartak enni. Szosze, jövök ide többet, szosze. Gyere, Matyikám, gyere. Menjünk haza az anyukánkhoz. Nem, azt már nem. Addig nem megyek haza, amíg bosszút nem állok. Tehát mit akarsz csinálni? Elmegyek. Akár a világ végére is elmegyek, de addig nem nyugszom, míg meg nem tanulom, hogyan lehet az ilyen gazemberekkel elbánni. Világra akarsz menni? Na hát én nem megyek sehova. De bizony, hogy össz. Nem megyek. Te löktél ki Döbrögi elé, te akartad, hogy így legyen most, akkor csináljuk együtt végig. Nem, engedjem. Jössz engedjem. Velem, nem, neked sem árt egy kis bölcsességet engedjem. Magadra szedni. Nem, én buta liba akarok. Gyere! Gyügye, azt akarok mondtam, lenni. Gyere! Elmegyek, elmegyek. Én nem megyek, sehova te legyek. A vízfolvájásom ebbe rongyos kis tanyába nincsen maradás. De én akkor sem megyek. Vagy gyere már. Na jó, gyere. Elmegyek. Elmegyek, elmegyek. El is van vágyásom ebbe rongyos kis tanyába.